Belső utazás. Helyezkedj el kényelmesen, hunyd le a szemed, és irányítsd a figyelmed a légzésedre. Belégzés, kilégzés. Minden kilégzéssel egy kicsit jobban ellazulsz. A tested megpihen, az elméd megnyugszik. Biztonságban vagy. Ebben a csendes, nyugodt térben most megjelenik melletted Saint-Germain. Finom jelenléte körülölel. Megnyitja előtted az ibolyaláng terét. Ez a tisztító láng gyengéden áramlik át rajtad. Az ibolyalángban feloldódik minden negatív energia. Minden blokk, akadály lenyomott. Minden, ami eddig gátolta a szabad áramlást a testedben, a lelkedben, az energiamezőben. Aurád és csakráid megtisztulnak. Könnyebbnek érzed magad, szabadabbnak. Amikor a tisztulás teljessé válik, az ibolyaláng lassan elhalványul. És ekkor megjelenik Sámuel arkangyal. A feltétel nélküli szeretet és a béke energiáit hozza magával. Ahogy közeledik feléd, már messziről érzed a szeretet meleg, lágy áramlását. Sámuel áttölel, és egy könnyű palástot borít rád. Ezen a paláston keresztül folyamatosan áramlik beléd a szeretet. Beépül minden sejtedbe, minden részedbe. Most kézen fog, és elvezet egy csodálatos helyre. Egy gyönyörű zöld ligetben találod magad. Színpompás, illatos virágok vesznek körül. A nap szikrázóan süt. Finoman átmelegít. Balra egy kristálytiszta vízi forrást pillantasz meg. Odamész, kortyolsz belőle. Azonnal frissebbnek és energikusabbnak érzed magad. Visszasétálsz Sámuelhez, és együtt indultok tovább. Az úton néha akadályok jelennek meg. Van, amit kikerülsz, van, amin átlépsz. És van, amit Sámuel gördít el előled. Haladsz előre. Már egyre kevesebb az akadály. Egyre tisztább az út. Egyszer csak meglátsz egy gyönyörűen csillogó kristálykastélyt. Körülötte kőkerítés áll.
amelyet szinte teljesen benőttek a növények. Aggódva nézel Sámuelre. Ő megnyugtató hangon szól hozzád. Ne aggódj, azért vagyok itt, hogy segítsek. És van még egy meglepetésem a számodra. Ahogy ezt kimondja, már érkeznek is az angyalok hozzád. Nagyon sokan jönnek. Mind azért, hogy segítsenek neked megtisztítani a kerítést, majd lebontani és elszállítani a törmelékeket. Természetesen csak a te engedélyeddel. Ha készen állsz, belépni a saját belső kastélyodba. Ha szeretnél találkozni a belső éneddel, a belső gyermekeddel, akkor mondd ki magadban az igent, és a munka elkezdődik. Te is segítesz. Az angyalokkal együtt dolgozol. Ahogy minden elkészül, megpihensz. Észreveszed, mennyivel könnyebb lettél. Jó kedv tölt el. Megérzed, hogy nincs előtted most már lehetetlen. Hiszen megtapasztaltad, milyen csodálatos együttműködni az angyalokkal. Ekkor Sámuel megszólal. Vedd elő a kulcsodat, amely ezt a kastélyt, a belső szent teredet nyitja. Egy pillanatra megtorpansz. Hol lehet a kulcs? Aztán eszedbe jut. Hát persze, már egyszer megtaláltam. A szívcsakrát felé figyelsz, és igen, ott van elrejtve. Előveszed, és kinyitod az ajtót. Belépsz az ajtón. Mindent látsz, amit születésed óta elraktároztál. Képeket, tárgyakat, érzéseket, emlékeket. Látod, hogy itt is szükség van egy nagy takarításra. Hívod az angyalokat, akiket már barátaidnak érzel. Mind a fényből érkeztek. Rájuk bízod a takarítást, de te is részt veszel a folyamatban. Ahogy tisztul a tér, úgy leszel egyre könnyedebb, egyre erősebb, egyre felszabadultabb. És akkor érzed, van még valami. Az egyik sarokban meglátod gyermekkorod kedvenc játékát. Felveszed, de látod rajta a sérüléseket, karcolásokat, töréseket, horpadásokat. Sámuel biztat, öleld át, és érezd azt az érzést, amit gyerekkorodban éreztél,
amikor játszottál vele. Érezd, érezd meg. Ekkor megjelenik egy újabb angyal, javító eszközökkel. Átadja neked, és az ő segítségével, útmutatásával teljes felújítást végeztek. Hamar elkészültek. Megmutatjátok Sámuelnek. Ő mosolyog, és egy fénysimítással eltüntet minden maradék nyomot. Visszaadja neked a játékot. Magadhoz szorítod, és megígéred neki, most már vigyázni fogsz rá. Hála járja át minden részedet. A játék egyre szebb, egyre fényesebb lesz. Szinte ragyogsz a boldogságtól. Boldog és örömteli vagy. Sámuel finoman megérint, ideje indulni. De most már a játékoddal együtt. Az ajtónál még egyszer körbenézel, hogy milyen szép, világos és vidám lett minden. Ezzel az érzéssel térsz vissza a jelenbe. Mozgasd meg a kezeidet, lábaidat, figyelj a légzésedre. És amikor készen állsz, finoman nyisd ki a szemed.